Sziasztok, Robi vagyok. Most egy új videósorozatot fogunk elkezdeni, ami nem más, mint Expand Rally. Hát akkor csináljunk is egy új profilt. Simulation-be, nem tudom mi legyen a neve, legyen mondjuk videós. Talán jó lesz. Oké, akkor ezzel el is kezdhetünk játszani. Hát Rally Championship-be. Először kéne nézni egy autó, nincsen autóm. Vegyünk egyet. Mennyi pénzünk van? 15.000 euró. Hát abból 12.000, 14.000, ez is 14.000. Bár, hát, hát, na, meg kéne nézni még itt másikat is. Ezek már nagyon drágák. 17.300. Nem jó. Megveszik ezt a legelsőt. Bye. Jó. Tehát bye. Yes. Igen. Oké. Jó. Ezt most megvettük. Akkor... Na, szerintem akkor kezdhetjük is itt az első versennyel. Nem tudom, milyen lesz ez az autó, ezzel még nem mentem. Na, visszatértem. Újra folytatom még ugyanazt a versenyt. És most járok. Most fogok felé járni, itt a kanyarba. Igen. Jó. Jó, nagyon jó. Nem tudok kanyarodni? Na, azért. És ugye a helyezésért pénzt kapunk. Majd az autóra lehet veszek spoilert, már lesz annyi pénzem. Jó. Egyre jobban megy, Jézusom, ott ülnek fent a farkasok. Kicsúsztam. Nem vagyok egy nagy rally versenyző. Éles kanyar. Hát ez nagyon botrányos volt ez a kanyar. Az intróba láthatjátok a játék gyártójának a logóját, Techland, a gyártó. Ezért, itt a célegyenes, amiben vannak kanyarok. Jaj, fék. Hát ez nem a célegyenes volt. Na ott én már látom a célt, meg ugye egyben a startot is. Egy verseny, egy körös. A negyedikként értem be. Ugye itt nem olyan, hogy 40 másodperc. Az nagyon sok. Jó, hát continue. Ugye itt 200 euró. Ugye itt nem úgy van egy verseny, mint például egy Need for Speed-be, hogy sokan elindulnak egyszerre, és azt nyerik elsőnek be, hanem itt az időt mérik. Megnézem, mi lett a hibája az autómnak. Tires... Nem. Átfestjük. Mennyibe kerül a festés? $1000, 1000 euró? Egyelőre még nem festem át.
Ó, spoiler. 2000-be kerül. Szerintem veszek rá egyet. Sport. Yes. Most megvettem, csak nem tudom, hogy hova rakta föl. Vagy... Hát fölrakta, ugye? Jó, back. Akkor elindítom a második versenyt. Ugye ez most Arizonában van. Igen. USA, Arizona. Start. Na, kezdődjön a második verseny. Elkezdődött, tehát mi nem. Úristen, az első 1250 eurót kap. Mondjuk már itt 50 euróval mindenki többet kap, úgy látom. Start rész. Nagyon jó. Jó. Na, hoppa, már valaki meg is előz. Ment ugye a gasztját mutatják az autóknak. Ez azért valamivel hosszabb pálya, mint az előző. Visszakanyar. Jaj. Leterolom én itt a kordonokat. Itt a... Jaj. Na, álljunk meg egy kicsit. És most újra indulunk. Oké. Itt a jobb alsó sarokba mutatja ugye a kilométer per órát, hogy hányasba megyünk, és ettől balra láthatjátok az embernek a sérültségét, hogy ha fehér minden, akkor semmi baja, és ott bal fölül egy ilyen ívbe láthatjátok a kocsinak a sérülési szintjét. Itt egy kis folyó. Jó, szerintem megint lesz egy kis vágás. Megvágtam a videót, újra itt vagyok. Ugye, itt tartunk. Bele a folyóba. Ez az. Ugye, ilyenkor célszerűbb azt csinálni, hogy nyomunk egy R betűt, és akkor respawnolunk a pályára, de hát én kitörök mindenhonnan. Szakadékban nem biztos, de nem baj. Na, mi ez a kis házikó itt? Vagy benzinkút? Ha tudtok jó játékokat, akkor ajánljatok nekem játékokat, amiről csináljak videókat, hát sorozatot, vagy valami tutorial. Rohamos időn belül lesz Stickman War-os videó. Ezt még lehet, hogy a mai napon elkészítem, és már egy első részt fel is teszek belőle YouTube-ra. És GTA-s videók is lesznek fönt, mert ezek vannak így eltervezve. Dominik barátom is remélem, hogy tesz fel videókat.
Jó, szép kanyar. Most azért már egyre jobban megy így. Egy ilyen saját kis karrierbe, amit nem videóztam le. Az autóm egy verseny alatt úgy összetört, hogy 250 000 euróba került volna megjavítani, és így úgy voltam vele, hogy akkor inkább veszek egy új autót. És igen, ennek az autónak is sérül a kereke. Ezt akkor meg kell javítani. Ó. Azért nem akarom már itt az első részbe szétszedni az autót. Egyébként nekem tetszik ez a játék, grafikája sem rossz, sőt inkább jó. Elképzelhető, hogy pár héten belül, megint egy hétig nem lesz videó, de mert új gépem lesz, de ez nem biztos. Lehet, hogy amíg gépcsere van, addig is tudok valahogyan videókat készíteni. Egyébként az intróimat az animoto.com-on található videószerkesztővel csinálom, majd intro készítésről is lehet csinálok egy tutorial videót. Jaj, mi ez a felkiáltójel? Aggasztanak. Ó, nagy kanyar. Szerintem még ennek a versenynek vége, és akkor ennek a résznek is vége lesz. Ó, itt a cél. Megint utolsó lettem. Nem megy, nem nagyon megy ez nekem. 250 euró. Akkor második versenynek is vége. Hát, köszi, hogy néztetek, lesznek továbbá is videók. Sziasztok!